Hun nem volt, volt a világon egy szegény ember. Igen sok gyermeke volt. Halászgatni járogatott. Mindig a felesége sütötte, főzte a halat a gyerekeknek. Arról táplálkoztak. De lakott a szomszédjában a testvér bátyja az embernek. Azok gazdagok voltak, de nem segítette ki sose az embert. Mikor aztán a szegény halász házánál egy falat nem sok, annyi nem volt, mindig csak a bátyjához küldött. Adjon Isten nevében bár egy vacsorára való puliszkalisztet. De ahhoz ugyan küldhetett, mert az nem adott. Egyszer, amikor már vagy egy hétig alig volt betörő falatjuk, elment a halász, és azt mondta a feleségének, hogy addig vissza nem jön, amíg egy jó tarisznya halat nem fog. Leült jókor reggel a vízpartjára. Hol betette, hol kivette a hálóját, de csak akkor a hal sem akadt belé, mint a kis ujja. Már be is esteledett, de nem akadt hal. Az ember dühös is volt. Na, gondolta magába, mindegy, még egyszer leteszem a hálót, de ha már nem akad, megyek haza. Mikor venné ki az ember a hálót, hát igen nehéz. Jaj, azt mondja, ebbe igen nagy hal lehet, úgy, hogy alig bírta kihúzni a hálót. Mikor kihúzta, nézi meg, hát egy nagy kerek kő van benne. Na, nem baj, azt mondja, elviszem haza, legalább eljátszadoznak a gyerekek ebben a kőben. Hazavitte az ember, a gyerekek még fenn voltak, hát nézték a nagy követ, eljátszadoztak vele. Nem tudtak lefeküdni, úgy belemelegedtek a karikázásba. Gurították a kerekkövet föl és le a szobában. Nagyokat sikkantottak örömükben, mert a kő mind fényesebb lett. Nézd, asszony, valami csodakő, úgy ragyog, mint a gyémánt. Jaj, lelkem uram, csapta össze a kezét az asszony, ez igazán gyémánt. Mindjárt megegyeztek, hogy másnap az asszony elviszi a követ magához a királyhoz. Hát, ha megvenné jó pénzet. Felkelt pitymallatkor az asszony, kendőbe takargatta a kerekkövet, és ment a király színe elé. Köszön a szegény asszony illendőképpen. Előveszi a kerekkövet, és mutatja a királynak. Hát ezt te hol találtad, szegény asszony? Kérdi a király nagy álmélkodással. Mondja az asszony, hogy az ura találta a vízben. No, te szegény asszony, add nekem ezt a követ, adok érte 1000 pengő forintot, mert úgy tudd meg, hogy igaz gyémánt kőhez. A szegény asszony nem szólt semmit, csak köhintett. Ha nem elég 1000 pengő, adok 2000-et. A szegény asszony megint csak köhintett. Úgy meg volt zavarodva, hogy egy szót sem tudott szólni, hanem a király megint azt hitt, hogy keveselni. Hallod-e, te szegény asszony? Nem sokallok én ezért a kőért 3 zsák aranyot sem. Adod ennyiért? Akkor már az asszony se köhintett, hanem biccentett a fejével. A király egyszerűbe töltetett 3 zsák aranyot, meg szekeret, lovat is adott az asszonynak, hogy hazavigye. Hazamegy az asszony, nagy örömmel, de bezeg volt öröm a háznál is. Nem éheztek többet. Hanem hallod-e, feleség, mondja a halász. Meg kéne mérnünk az aranyat. Hány véka lehet? Igaza van Kennek. Azám, de véka nem volt a háznál. Nosza, átszalasztanak egy fiút gazdag bácsihoz vékáért. Hát nektek ugyan mire kell a véka? Kérdi a gazdag ember csúfondárosan. Az édesapám pénzt akar mérni, mondta a fiú. De nagyot kacagott a gazdag ember. Nesze, fiam, itt a véka. Majd utána megyek én is. Hadd látom azt a pénzmérést. Megy a gazdag ember az öccséhez. Hát csak szemeszája tátva marad a nagy álmélkodástól. Ennyi pénzt, még ő sem látott egy csomóba, kérdi az öccsét.
hol kaptad ezt a rengeteg aranyat, édes öcsém? Megállj, gondolta magában a halász. Most megtréfállak. Hát, mondja a halász, ezt nekem a király adta 3 macskáért. Hát az hogy lehet, édes öcsém? Az bizony úgy lehet, édes bátyám, hogy a király palotájában temérdek sok egér van, de annyi, hogy a király és felséges családja nem tud tőlük sem ebédelni, sem vacsorázni. Meghallottam ezt én jártomban, kertemben, és 3 macskát elvittem a királynak ajándékba. Ha látta volna kegyelmet, de megörült a király. Mindjárt adott is 3 zsák aranyat a 3 macskáért. Ahogy ezt hallotta a gazdag ember, nem volt maradása. Utcú neki, végigjárta a falut, de még a szomszéd falukat is, és ami macskát talált, mind megvette jó drága pénzen. Feltette a szekerére, azt elvitte a királyhoz. Mit keresel itt? kérdi a király. Hallottam, hogy a felséges királynak nagy szüksége volna macskára. Azt hoztam. Hát ebbe a zsákba csak nem macska van mind. Nézem csak meg. Oldi ki az ember a zsákot, macskák megugrálnak ki a szobába szerte szélre, kiugra, kibalra. Hát milyen a macska, hogy meg volt az vadulva, mindent tenkretett, összetört. Hát uramisten, hát mi van itt? Hát mennyi macska? A király az embert elfogadta, hogy ő belőle csófa tűzött. Belökette a börtönbe, még tán ma is ott van, a sok egér között. Macska megegse.